Halihó! Háló, mondhatni. Szevasztok, nem nyomtam tweetet. Most már nyomtam tweetet. Remélem mindenkivel minden rendben. Pont 7 óránál állok, de érdekes, pont 7 óra. Szerintem én vagyok az egyetlen, aki 7 órán keresztül játszott ezzel a játékkal, és még nincs a végénél. De szerintem már nagyon közel vagyunk. Ugye ott hagytuk abba, tegnap, remélem van hang, úgy tűnik van, hogy megszereztük Dana címét, 36-os címét, 936, és hogy most úton vagyunk hozzája, hogy ottan valahol leszálltunk a villamosról, ott maradtunk abba. Elintézem itt a teendőket, amiket kell. Ennyi. Mi ez? Nem érdekel, az nem érdekel. Ó, nem. Ja. Sejtettem, hogy nyomni kell valamit, mert nagyon csönd volt. Stream Tools. De azért még belépünk. Meg kell nézni azt, hogy... Ó, ott van. Activity Feed. Csak hogy itt legyen. Ha történik valami. Na. Szóval. Leszálltunk a villamosról. Ez pedig a... Hát ezt nem tudom, hogy melyik kerület. The bridge is exactly the same as it was back in the 1930s. Except that it's cleaner. It looks almost new, as if it had been renovated. Renoválták a sineket. Jó, nem erre megyünk. Olyan, mint hogyha rózsaszirmok lennének a földön, de pedig ez csak ilyen piros. Falevelek szerintem most festik, vagy csinálják. Lehet, hogy ebből még lesz gond. Hirtelen nem tudom, hogy merre kell menni. Ez mi ez? 13. Ja, 20-ast keressük. 15. Akkor ez nem az. Hát ez... Ide nincs semmink. Bocsánat, én is megnézném. 17. Várjatok, ha ez 17, akkor a túlsó oldal a páros. 18. Beza. Akkor a 20-as. Az valahol itt lesz. Talán ez. There's number 20. Yeah! Dan's old house. Menő. Találjuk meg a legújabb híreket a városból, mielőtt bemegyünk. Jó. Az mit jelent? Hogy? Looks like the residents on the bridge are pretty mad at the town council. Szavapeti. Vi, warum was? Wir lieben unsere Brücke der Nebel von außen wie von innen. Nein! Legfrissebb híreket találjuk ki. Az mit lehet? Valakivel beszélgetni kell? Hol jöttünk át? Itt jöttünk át. Velük nem tudunk. Azt vele se tudunk. Várjunk csak, ott van egy újságos, vagy...
A book about Vaughan's history during the war. Maybe it could be useful later. A Aha. book about Vaughan's history during the war. Maybe it could be useful later. Igen, de nem vesszük el. Nem. It's not... Mi volt a könyv? It's not only... Pont nem látszódik. De nem tudunk átra menni. A fenébe, lehet, hogy ez is kimarad. Gondolkodom, hogy nem tudja elvenni. Jó napot! Megvenném azt a könyvet, vagy nem tudom. Hoppá! Mi van, ha tovább megyek? Várjunk, itt valaki rakatba valami. Inspect. Hopp, ez itt mi? Souvenirs here look more upmarket than the ones I've seen elsewhere. Más nincs. De itt volt valami. It's no longer an art gallery at any rate. Looks like it's been turned into another shop for tourists. Átalakították turistáknak való boltját, tehát nem galéria most már. Ott is át lehet menni. Ó, ez az, ez lesz. Ez lesz a dolog lényege. In liebevollem Gedenken an alle, die in jeder schrecklichen Nacht ihr Leben verloren. Ackermann. Oh. Hát az a baj, hogy a felét nem lehet látni. Some of the names are covered up with dirt. How could I clean it? Nincs nálunk semmi. Ó, basszus, ezt is le kéne pucolni. Szóval ez itt a legrosszabb este elvesztett emberek névsora. Valószínűleg valami háborús esemény történt. Gondolom valami szabadságharcos dolog, de valóban kéne szerezni egy Sturmwarnung. Protests in the neighborhood and a big storm coming tonight. I sure wouldn't want to be in the mayor's shoes right now. Anyway, I'd better focus back on Dana. Vihar veszély, vihar lesz. A dolog lényege, hogy nem tudom, hogy honnan szerzek valami rongyot. De mindegy, akkor most bemegyek. Guten Tag, Fräulein. Guten Tag. On holiday in the region, Fräulein? Just passing through. Well, welcome to my little gift shop. Frau Heigl at your service. Frau Hagel. I must say you have a beautiful shop, Frau Heigl. Thank you, Fräulein. All our souvenirs are made for excellence, as we like to say here, all by local craftsmen. Were you looking for something in particular? Well, I'm actually looking for someone, not something. Someone who used to live in this house, and I was wondering if you could help. Well, there were quite a few owners before I bought the shop last autumn, so I can't really... So her name was Dana Rose. She lived here before the war. I was hoping to find some kind of
trace of her here so I could continue my search. I see. Well, I have heard of the roses, but I can't say if there's anything left of them inside the house. But Oh, hello, don't you Neki. live here? No. My husband and I live in the suburbs. Ó, köszi, You köszi. see, the bridge was Gyerének is sacked just köszönöm, before láttam, the most war, kezdett el during the pogrom streamelni. against the Vagrants. Gyere, és mindig akkor streamel, amikor én truly awful streamelek. events. Feném a pofáját. And then the neighborhood was bombed De nagyon just after the köszi. war during the liberation. And many of the houses were damaged, including this one. They were hastily renovated after the war, but they remain mostly derelict. Figyelni kéne arra is, amit mond. Most lemaradtam. Nézzük meg a sérüléseket. Well, it doesn't look like the house was damaged from what I can see. Your shop is charming, and so is the rest of the district. Thank you. That's because after the initial renovation, the council financed Bizonyám. major rehabilitation work on the Ez az facades. új Syberia. Végre valahára az új But if the truth be Syberia. told, they left the proprietors to foot the bill for our interiors. That's why my husband and I had to spend all our savings so that the shop interior shows the same high standard that we demand of our suppliers. That's a shame. Yes, and if the council persists in refusing to help fund the renovation works, there won't be any residents left on the bridge, let alone independent quality stores like mine. There'll be nothing left but bland franchise stores, like the one further along the bridge or on the musical square. You mentioned a pogrom against this neighborhood's vagrant community. Can you tell me more? As much as anyone who knows anything about Wagen, I guess. It happened in 1938, if I recall correctly. Na igen. A few months after Austria and Ostertal were annexed by the Brown Shadow. What happened? Well, the Brown Shadow organised riots against Vagrants on false pretexts. It led to pogroms throughout all the annexed countries, including this house. Were the Roses home when it all happened? Like I said, Fraulein, I don't know, but I hope not. So between the pogrom, the bombing, and the whole house being renovated, there's little chance of me finding any trace of the Roses. It's not quite like that. To be honest, we didn't have the funds to renovate the rest of the house. So we used the upper floors for storing. Sejtettem. Really? And now that you mention Remélem, van a I do padláson recall coming valami. across old photographs from before the war, here and there in the house. The successive owners didn't want to throw them out, and I suppose they must have left them there. Would you mind if I went upstairs to take a look? Unless you would kindly bring the photos down yourself. Well, And I get can her- hardly leave the shop unattended while I go... I don't even know you, Fräulein. I see. In that case, would you mind if I had a look upstairs myself? Don't take it personally, Fraulein, but I don't know you enough to trust you. I'm very sorry. Nem bízik Now, bennünk, if nem you'll akar excuse me, felengedni. Fraulein, I have a customer. I conjecture that you were inefficient in trying to persuade the shopkeeper, Kate Walker. How are you going to access the upper floors now? I don't know, Oscar. By getting creative, I guess. I conclude I can trust you on that score, Kate Walker? Made in Wagen. Elég pofás. Valami volt még itt a polcon. Vagy csak lenni kéne ott valaminek? If I could manage to draw Frau Heigl this way, I'd be able to get through the service door and to the staircase without her noticing. But how? No, Kate Walker. Na. Az a baj, nincs itt Must have got it semmi. wrong. Wrong one. Nagyon másom nincs, pénzem Better try van something még. else. Franc. Mit kell oda rakni? Nem. És hova akarunk bemenni? Oda, ja, oda hátra. Ha.
Itt van valami, hogy meg lehet nézni. Hattyúk, meg gömbök, More hattyúk. gifts. I would have preferred it to still be full of paintings, I think. Ó, jó, GeForce Drive-vel elérhető, de jó. Na mindjárt. Mit tudnék oda rakni, vagy mit tudok azzal csinálni? Ezt nem tudom elvenni. Nagyon sok minden nincs itt a boltba. Talán. Menjünk ki. Most gondolkodom, hogy itt kint mi volt. Vagy itt nagyon semmi. Hova tudok menni? Can't leave now. There are still things to do here. Ez ott kapu. Ez a bicikli az nem szabályszerűen van oda parkolva. Hátsó bejárat gondolom, itt nincs, mint a óratoronynál. Nem igazán. Meg lehet nézni valamit? Introspekción. Ez jó, ezeket szeressük. Addig bele tudok kortyolni a kávén. So this is where Dana grew up. I wonder if she'd recognize the town of her childhood today. I think she would. That is, if she's still alive. The musical square looks like it's turned into a tourist trap, whereas in the Bridge District, it seems like time stood still. It's quite eerie, really. Like if the neighborhood were artificially frozen in time. De jó az is. Hát ha valamelyik borítóképnek jó lesz. Na, még egy snitt. Valahol. Ez se rossz. Borítóképgyárt. Ott van egy nagy lépcső. Ez nem jelent semmit. Az a baj, ez nem nem valami akciójáték, hogy ott fölmásszunk. Szóval... A book about Vaughan's history during the war. Maybe it could be useful later. Ezek a festők, kubisok. Nem tudok menni. Az a baj, hogy fönt nincs semmi, csak a villamos állomás. Találjunk utat. Ha ott tettem föl, akkor a másik oldalon fog lejönni. Hát az végül is tök mindegy. Ez nem... Várj, nincs.
Itt volt ez az automaton-szerű valami. That doesn't work. I am sorry, Oscar? but there is nothing I can do for you here. Ez olyan, mint az első részben a nem is tudom mi volt mi volt a csávó, nem ügyvéd volt, hanem közjegyző, vagy nem tudom, akihez mentünk, és annak volt ilyen kaputelefonja, vagy mi. Elolvasta a levelet. Mi a fene van itt? Gondolkodom. Gondolkodá. Velük nem tudunk beszélni. Nem. Itt ugye ezt le kéne pucolni valamivel, de nem tudom semmivel se lepucolni. Ezek is itt csak beszélgetnek. Igen, ez a 4 dolog van nálam, csak... Basszus. Visszamegyek. Mindig ott beszélgetnek? If I could manage to draw Frau Heigl this way, I'd be able to get through the service door and to the staircase without her noticing. But how? Igen. No. I doubt Impossible. No, I don't think so. Mit hagyok ki? Mit nem látok meg? Olyan, mint hogyha oda kéne rakni valamit. Hopp. No spoiler. Gondolom most így nem mehetek be. Ezt csak meg lehet nézni. Nagyon sok lehetőségem nincsen. Mit lehetne oda rakni? Az a baj, hogy... zajkeltőt, vagy valami állatot, vagy mi lehet oda, amit oda kéne rakni. Ez a könyv, ezt csak megnézzük. De annyira nem jó. Csókolom. Mi a megoldás? Nem hiszem, hogy el kéne menni a helyszínről. Mert aztán lehet, hogy az lesz. Jó napot! Ez is szuvenír volt. Ez itt szemét.
Itt nem lehet átmenni, mert ezek itten összeütköztek biciklivel. Ez a kalapács, nem? Itt semmi. Ezek ott beszélgetnek, arra nem megyünk, mert az... Can't leave now. There are still things to do here. Akkor ezek szerint lehet, hogy villamossal se tudnék elmenni. Ez itt mi volt a közébe? Ja, ezt meg tudtuk nézni. Ezt meg tudtuk nézni, de nagyon más nem. Jó napot! Mindenki töltse le az új Nvidia driver. Biztos jó valamire. Szóval elvileg akkor villamossal el tudok menni. Jó estét, jó estét. It's not the time to take the tram back. There's still a lot to do here. Nem tudok elmenni villamossal se, szóval valahogy itt van a megoldás. De mi a fene? Mi fene? Mi történik itten? Próbálom megtalálni a megoldást. Itt csak festőeszközök vannak. Ott nem tudok átmenni. Valamit oda kéne rakni a polcra. De nem tudom mit. Vagy mit kéne? Nem tudok festeni, nem vagyok festő. Jó napot! Ez az automaton is gyanús nekem. Nincs hozzá semmim. Ez itt micsoda? Mentsétek meg az óratornyot! Itt a magas vasútról van szó. Ott egy rohadt nagy lépcső. Biztos, hogy valami bazi egyszerű a megoldás, csak nem találom meg. Ugye el lehet bújni. Hello. All our gifts are handmade by craftsmen in Vagen. Mindegyik kézzel készült, azt értem.
No. I was not conceived to perform this function, Kate Walker. Impossible. Must have got it wrong. Valamit kell találni. Legalább azt a... Made in Vagen. Jó, ezt értem. Lokál szuvenír, de ez nem csinál semmit. Volt egy másik. Itten. Ott volt, csak a női fejétől pont nem látszódik. More gifts. I would have preferred it to still be full of paintings, I think. Paintings. Megpróbáljuk az ajtót. It's right in Frau Heigel's line of vision, too. I'm gonna have to draw her away if I want to sneak through that service door to the upper floors. Lehet, hogy beszélni kéne vele, csak egyszer... Az ott mit csinált? Sorry, Elnézést. but you'll have to wait your turn, Fraulein. Nem. Nem akar velünk beszélgetni. Nem látják, mert elbújik a fényben. Micsoda? Mi bújik el a fénybe? A srác már megint kidőlt. Ezt az asztalt nem tudom megnézni. Mi a fenét kell ide rakni, vagy ezzel mit kell csinálni? Nem nagyon van más, amit meg tudok nézni. Csak a feladat.
Igen, ez most egy kifejezetten olyan rész, amit úgy nem tudok hova rakni. Eddig olyan flottul ment az egész. Most valami kimarad. Nem találom azt a dolgot, és ahhoz képest túl nagy a terület, hogy tudjam, hogy most itt van bent, vagy kint van. Kint van, vagy benn van. Ráadásul jól van megcsinálva a játék, mert hogy csak akkor jön elő ez a fehér boomsli, amivel lehet valamit kezdeni, ha közel megyek hozzá. Illetve hát most látsz. Igen, azon vagyok. Ez egy emlékmű. Körbe tudom nézni. Le kéne pucolni. Better try something else. That doesn't work. I'm afraid you are mistaken, Kate Walker. Wrong one. Some of the names are covered up with dirt. How could I clean it? Lehet, hogy nem is rongy kell hozzá, hanem valami víz is elég. Ja. Lehet valami dörzsirongy kéne. Vagy mosogatószer. Vagy valami. És ráadásul a megoldásnak itt kell lennie valahol, mert nem akar elmenni se a villamossal, se gyalog. Úgyhogy még jobban körbe kéne nézni. Ezt már olvastuk 3-szor. Ez csak itt kinéz. Virágok közt semmi. Szóval lehet, hogy csak túl korlátolt a gondolkodásom. Valami mást kell csinálni. A könyvet A megint book csak about meg tudom Vaughan's history nézni. during the war. Maybe it could be useful later. Asztalnál semmi. Ein Buch event. Jó napot. 16. Ez mit lézott? Ehhez is kell valami. Nem tudom, hogy hol van. Várjunk csak.
A megállónál. Itt nem tudok átmenni. Nem tudok lemenni. Azt hittem át tudok mászni a sinekre. De ez hülye gondolat volt. Akkor tehát fönt semmi. Biztos valami nagyon apró dolgot hagyok ki. Kuka? Nem? Néni nem? Furcsák itt az emberek, mindegyik valami furcsa dolgot csinál. A feladat az, ugye most eljöttünk, tehát most messziről indulok. Eljöttünk Dana régi címére. Ez az a ház, ahol most ez a nem ajándék, hát mégis ajándéküzlet működik itt turistáknak, tehát be lehet menni és akkor vásárolgatni ilyen valamit. Na most ez a ház többször át lett alakítva, és a felső emeleten vannak a régi cuccok, és nekem oda kéne feljutni, hát ha van információ Danáról. De ez a nő, aki a bolt tulajdonosa, nem akar minket felengedni, mert nem bízik bennünk. Ezért az a terv, hogy eltereljük a figyelmét, hogy föl tudjunk menni azon a lépcsőn. Ez nem olyan, mintha valami liftszerű dolog lenne? A kereke is van. Aztán lehet, hogy csak tiszta olyan, mint valami kerekes. És ugye megtaláltam azt a polcot, ahova, hogyha oda tudnám csalogatni a nőt, hogy ott nézelődjön, hogy mi történik, akkor be tudnék surradni a hátsó ajtón. Ez a kapcsoló, az nekem tökre gyanús, csak nem csinál semmit vele. Tehát, hogyha ide tudnám csalogatni a nőt, akkor a hátsó ajtón be tudnék menni. Ott, a lépcsőhöz föl. Csak nem tudom, hogy mit kell oda rakni, vagy mit kell azzal csinálni. Olyan, mintha itt a boltban kéne valamit összeeszkábálni, vagy nem tudom. Nem összeeszkábálni, hanem találni valamit, amit oda tudnék rakni. De most nem tudok nem látok semmit.
Ez mi volt? All our gifts are handmade by craftsmen in Vagen. Nagyon nem tudok körbenézni. Minden, ami itt készült, a helyi emberek kézművességével készült, vagy nem tudom, hogy lehet ezt magyarra fordítani. De nem tudok átmenni. Még ott ücsörögnek emberek, ők hogy mentek oda be? Hát ez eddig a legszivatósabb rész. Hát nincs semmi. Úgy látom, az egész délutánt itt fogom tölteni. Nincs a padon semmi. No, I can't go. I've still a few things to do here. Bad idea. Can't leave now. I'd better stay around here for the time being. Egyik pontra se tudok menni, mert itt kell csinálni valamit. How is your research going, Kate Walker? I'm so glad he's back. I'm so glad he's back. Oszkár, nincs rajtad valami, amit tudok használni? Is there anything that requires my assistance? Kéne. "20 Bridge of Mists." Dana's address in the 30s. Jó van, hát ezt eddig is tudtam. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Oh, Mom. Oh, Mom.
Lehet, hogy előbb kell bekapcsolni, és úgy... Várjunk csak. Azt most kipróbálom. Tök jó, hogy a kamera egy átmegy. Úgyhogy mindig ott beszélgetnek. Ez nem fog működni. Must have got it wrong. A francba azt hittem, hogy előbb be kell kapcsolni, és akkor úgy működik. Would you mind using a bigger bag in the future? I'm so glad he's back. A fene? Ez így nem jó. Mit nem veszek észre? Pedig annyi szerszám, meg mindenfajta dolog van itt. Hogy ezt én nem látom át. A virágoktól nem tudok oda menni. Ezt csak elolvasni lehet. Bemenni. Ó. Whoa! Tökéletes. One thing's for sure, this souvenir wasn't made in Vagen. One thing's for sure, this souvenir wasn't made in Vagen. Made in... Nem tudom hol. Yes! Akkor ez nem is kaputelefon. Megvan. Azt hittem, hogy abba valami kallantyú kell, hogy nem tudom, de akkor meg lesz. Tedd oda azt a szart. Az valami gagyi hülyeség. Hol van? Yes! Ó, az most nehéz volt. Kicsit se átlátszó. What's that awful noise? Excuse me, sir.
Ah, there it is. How awful. That certainly doesn't belong in my shop. We don't sell such cheap and tacky items. Ha csak az lett volna a szivatás, az zárva van az ajtó. Great. I don't think Frau Heigel's noticed a thing. Why don't you try to locate Dana Rose's room, Kate Walker? Then you can look for more clues about her. Good idea. Wow. Let's just hope Frau Heigel won't come up. Ezt így meghagyták régibe? Nézzük, mik a küldik. Semmi. Ja. Mindjárt bemegyünk oda. Körbenézek még itt. Hopp, itt van valami. This is where Frau Heigel must take her breaks. Ide jön föl szünetelni. Jaj. It's dark in here. Hardly surprising with those windows boarded up. Belettek deszkázva az ablakok. Hopp, ott volt valami a sarokba. More stock for the shop. Bolti cuccok. Ez a gömbös hattyú, ez nagyon megy, úgy látom. Ebből kell rendelni még 100 000 darabot. Na jó, valószínűleg ez itt egy... konyha. Mert nem azt mondtam, hogy fürdőszoba. Ez mi ez? Ó! Ezt szépen ledarálták. Ott van. This photo shows the house partially destroyed. Must have been taken after the bombing that preceded the liberation of Vagen. Hogy fordítom vissza, így. Hát így nagyjából. Az igen, ott lóg az ablak. Meg egy Lucky Stars. Más nincs. Ez kijárat? Ó, ja, hogy így mentünk körbe. Értem. Akkor valószínűleg még egyel följebb. Oké. Ez el van torlaszolva, úgyhogy ide mehetünk. Na, ez a fürdőszoba. Meg vannak lotyó. Nothing of interest in here. Semmi interest. Ne bazd meg! A galambok összeszarnak mindent. Az a padló elég viseletes. A double bed, plenty of space. Must have been Dana's parents' bedroom. So where's Dana's room then? The number of rooms don't add up. Ez a szülők szobája. Ott lesz, nem van. Just what I needed. Aha. Dana és a szülei. A family portrait. That must be Dana with her parents. Nincs rajta semmi. Aha. Oké. Hozzám vezet sehova. Hát jó, de hogy jutok le?
just what I needed. Itt semmi hasznos. Tehát egyen lejjebb van. Ó, fölfelé van még valami. It's been bricked up. Most likely during the post-war renovation works Frau Heigl spoke of. Ó. Volt emelet, csak be lett építve. Akkor az annyira nem fontos. Itt sem. Tehát ha lemegyünk, akkor valahol ott a kupiban kell lenni az, amit keresünk. Várjunk csak, itt volt valami, épp meg lehetett nézni? Nem. Tisztára úgy láttam. Várjunk, hát ez... Ott van. Huh. The bedroom in the background of the portrait must be located in the attic. A padláson van? According to the light and the clock behind Dana, her room must face north. Ugye nem így kell megtalálni a szobát. That's it, Oscar. I think I know where Dana's room is. Enlighten me, Kate Walker. Világosíts fel. One of the photos shows a bedroom that's not on the second floor, right? And we know that the staircase was bricked up during the renovation and led to another floor. So that's got to be where we'll find Dana's missing bedroom. It seems plausible, indeed. It does. Igen. And if we're lucky, the room might be pretty much like Dana left it all those years ago, and potentially with clues to put us back on her track. I've just got to find a way to get to that third floor bedroom. Seeing as you failed to create a harmadikon van a szoba, azt mondja. the next rational step would be to take a look outside the building, Kate Walker. You're right, Oscar. Let's go and see. Ez mit csinál? Ja, semmit. Mert az ajtót mutatja, nem? Aha. Szóval... It's dark in here. Hardly néztük. surprising with those windows boarded up. Hogy megyünk ki arra a létrára, vagy arra a lépcsőre? Várjunk, most hol vagyunk? Ez a második emelet? Lehet, hogy most vissza kell menni. Ide. Nem ide, a másik szobába. Nem tudok oda menni az ablakhoz. Mit mond a játék, mi a feladat? Találjunk utat Dana hálószobájába. Hát ez jó.
kinti lépcsőhöz kéne valahogy hozzáférni. Ja, ahhoz hova? Dúdi dúdi. Dúdi dúdi dúdi. Viszlát! I'm sorry I couldn't help you, Fraulein. Nem tud segíteni. Akkor cső! Aha. Oscar, I need your opinion on this. Ah, that's better. Looks like that fire escape staircase serves every floor of the house. That is correct, Kate Walker. Perhaps you should find a way to use it. Better try something else. So what do you think, Oscar? I think I Mira. would have liked a body with longer front legs. I was talking about the window up there. Must be Dana's room, Ott egy right? zongora. Of course, there is a high probability lesz that you az. are not wrong, Kate Walker. Looks like the staircase serves every floor, including Dana's. Igen, ez eddig I conjecture egyértelmű. that you are probably right, Kate Walker. Tehát a lépcső minden szinten végigmegy egészen öntig. Van ott egy a befalazott Well, we ablak. can't get to the staircase from the first floor windows. Ott nem tudunk odajutni. The second floor windows will be of no use to reach the staircase. Az is be van falazva a második emelet. Indeed, Kate Walker, all the windows you could have used are obstructed. Hogy a fel? Mi van még? The ladder to the first floor is up. It's too high for me to pull down. Ja, hogy ott van egy lépcső. Ha. De túl magasan van. Hol van még bogyó? Bogyó.
Ott van. Looks like there's a mechanism up there to lower the ladder. Igen. Valószínűleg ez egy mechanizmus, hogy leengedje a lépcsőt. Megvan. That Föl kell drain pipe mászni. leads to a ledge that leads to the staircase. Fel kell mászni az Előre csatornán. According to my calculations, the És drain nem pipe lefelé. will not hold you, Kate Walker. And even if you were lighter, the ledge is too narrow for you to stand on. Hey, are you trying to tell me something, Oscar? Yes, you are too heavy and too wide, Kate Walker, for the ledge. Gee, Dobjuk thanks, föl. Oscar. Oszkárt kell feldobni, vagy nem tudom. So basically, it's not going to be easy to use the staircase to get to Dana's room. There is no other way. Access is denied from inside the first and second floors, and the third floor stairwell is bricked up. The fire escape staircase is the only possibility, Kate Walker. But you cannot climb up the drain pipe because of your weight and size. I heard you the first time, thanks. You are welcome, Kate Walker. So, the only way up is by the fire escape staircase, and that means lowering the ladder from the first floor. Használjuk az Előre csatornát mi, menjünk be, vagy használja az Előre csatornát Oszkár. Hát szerintem Oszkár a logikus. Bent nincs semmi. Mi elmondtuk, hogy túl nagyok vagyunk ahhoz, hogy fölmásszunk. Oszkár? Well, in that case, there's only one solution. As you're so light and slim, Oscar, you'll have to climb up the drain pipe and walk across the ledge for me. Then you just need to activate the mechanism to lower the steps so that heavy me can take the staircase route. Kulcsos basszus. I was not made to climb up drain pipes, Kate Walker. I am a precision-made automaton. Come on, Oscar. You saved the day more than once at Baranor. It must be second nature by now. But how can I lower myself to scurrying like a rat? Because you're a fine fellow and my faithful friend? Király. Kate Walker, help! I believe I am stuck here. Ó, és megint tudunk váltogatni. Mit kell nyomni? LB-t? Ezt sose tudom melyik az. Ez. Stay calm, Oscar. I'm coming. Climbing like a common squirrel. This is a disgrace. Marha jó, ebben a részben rettenetesen jó, hogy megcsinálták, hogy lehet váltogatni. Hang on tight, Oscar. Oh, I am Kate Walker. Believe me, I am. You gotta jump now, Oscar. Hurry! Yep. Well done, Oscar. Glad that you're safe and sound. I guess that's one way of putting it, Kate Walker. I'm also glad you haven't lost your Vagyunk. positive attitude. Most... A. That useless body. Now I must find another way. Magasabbra kell menni? And climbing up all over again. Be careful there, Oscar. Ezt most meg kellett nézni, hogy jön a villamos.
Oké. Oh dear, that can't be good. Oh dear. Alarm. Miss Pigeon. Madam Pigeon, then. I beg your pardon. Now, Madam Pigeon, would you be so kind as to make way? I guess I'm going to need help here. Kate Walker, I'm going to need you again. How am I supposed to get rid of that pigeon? Mi van ott? Dobjuk le kavicsal. I can't throw it at the pigeon, but maybe I can use it some other way. Kate Walker! Sorry, Oscar. Made our point, I guess. Végül is megvan. Now, maybe this body will be useful in the end. Ah, igen. Zseniális. Zseniális ez a játék. Na és most? És meg is van. Locked, of course. Na basszus. Kate Walker, if I were meant to be used as a cannonball, I would have been given a fuse. This is highly irregular. Tuck your head in, Oscar. 1, If Hans Vorarlberg could see me now, 2, how... 3. Undignified! Oh my. Oh my. Really? Is this any way to treat an intelligent automaton? Really, if Mr. Vorarlberg could see me now... He would say, "You've saved the day again, Oscar. You've exceeded all expectations by far." Megmentettük a lapot. Na megvan a szoba. Okay, let's try and find out what became Sikerült of Dana feljutni, after she úgyhogy left the refuge. most csinálok egy kávét. Ezt innen folytatjuk mindjárt.